There's snow everywhere from the storm last night. Winter is here. Hát sziasztok! Üdv egy újabb Vlogmas videóban. Remélem, hogy jól hallatok, bár elég nagy a hangzavar körülöttem. Szóval most Győrben vagyok, itt töltjük a hétvégét Emmával, a családommal, és ez egy ilyen minden éves karácsonyi hagyomány, mert nem jövünk már haza karácsonyra, viszont szeretünk nagyon egy kicsi időt Győrben tölteni, mert hogy gyönyörű a város egész évben, de a karácsonyi dekoráció és a vásárok az szerintem különösen nagyon-nagyon szép szokott lenni. Úgyhogy arra gondoltam, hogy elviszlek titeket egy picit, és megmutatom a belvárost ilyenkor karácsonykor. Ez egyfajta hangulatvideó is, meg néhány kedvenc helyemet szeretném nektek megmutatni. Egyébként most lettünk volna itt a Fatival és Eszterrel egy kicsit barátnőzni, viszont ez végül nem valósult meg, úgyhogy most azért is csinálom ezt a videót, hogy a hétvégét azt ne töltsem vlogolással, hanem tudjam a szeretteimmel, a családommal minőségi idővel tölteni, viszont nektek is adjak egy kicsit ebből a győri karácsonyi hangulatból, úgyhogy néhány kedvenc helyemre foglak benneteket elvinni, és nagyon remélem, hogy élvezni fogjátok. On this bright and wonderful Christmas day, it's so cold outside, we're staying in here by the fireside. I think I can hear far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas day. It's a wondrously slow and golden Christmas day. When the sun gets low, you're still by my side in the afterglow and warmth from the fire. I love every moment as hours go by, holding your head in the dying light. It's so wondrously slow and golden Christmas day. Áthoztak titeket a Széchenyi térre, ami talán a legkarácsonyosabb így a belvárosban, bár az előbb a Dunakapu téren voltunk, ahol van az Óriáskerék, meg a Koripálya, meg ott is vannak bódék, illetve még a Baros utcán is vannak bódék, de itt a Széchenyi tér az, aminél van körben az épületeken, amik egyébként gyönyörűek, itt is fényfestés, meg ilyen zenés fényjáték is van. Azt hiszem, hogy minden este többször. Úgyhogy gondoltam, egy kicsit megmutatom világosban. Itt van egy körhinta, van kisvonat, a gyerekeknek egy csomó program, van koszorú, meg Mikulás szán, meg egy csomó minden. I am packing my bags, I am leaving. Think I'm going to Paris or Rome. I gotta get out of this god-awful place that I used to call my home. Maybe I'm going to London, gotta find someplace new. I'll move to a dump in a faraway
come to help me forget about you. I might be going to sunny California. I'll go surfing the waves till I drown. I really don't care, I will go anywhere. I just gotta get out of this town. 'Cause I see you in every corner, all the buildings and streets wear your name. Go on, tell me I'm free to do as I please, but without you it's all the same. 'Tis a season to be lonely, and this Christmas sure feels blue. I'll go out of my way to get out of this place where everything reminds me of you. All those memories of you, they taunt me, but they're all I have left since you've gone. The longer I stay, there's no getting. Szóval itt vagyunk a Csicseriben, ami egy végtelenül cuki, pici hely, ahol nagyon egészséges kaják vannak, tálakat lehet összerakni, pitákat lehet kérni, vannak konkrétan előre összerakott dolgok, de tudsz te is teljesen személyre szabni ételt. Csicserének hívják ezt a helyet, és 3 van egyébként, az egyik itt Győrben, itt mi már kajáltunk korábban Lilláékkal, és egy ilyen nagyon kedves emlékem is fűződik ahhoz, hogy egyszer idejöttünk, amikor azt hittük, hogy még nyitva van, de már zárva volt, és tök cukik és jó fejek voltak velünk, és a kaja pedig isteni finom. Vannak húsos kaják is, vegakaják is, most egy vegát választottam, ebben van saláta, többféle alap is van, csicseri borsó, gránátalma, halloumi, avokádó, paradicsom, és most hirtelen ennyit látok, de tök jó a választék, vannak nagyon finom ilyen juice-ok, igen, ezt juice-nak hívják, meg vannak smoothie-k. Ő például a Tel Aviv, amiben ott lesek egyébként, alma, répa és gyömbér van, ez pedig a Super Beats, amiben alma, répa és cékla van, és vannak desszertek, és még ilyen shotok is, meg meleg italok, szóval nagyon picike hely, itt kint van néhány hely, ahol le lehet ülni, meg bent a pultnál, de a kaja annál csodálatosabb, úgyhogy ha erre jártok Győrben, akkor mindenképp javaslom, hogy térjetek be ide, és kóstoljátok meg a kajákat és az italokat is. Ezt a tálat elég hamar kivégeztük, nagyon finom volt, de egyébként most csak zöld salátát kértünk alá, de kuszkuszt lehet, vagy kinoát, azt hiszem, úgy nyilván táplálóbb, de akartam, hogy maradjon még hely. Választottunk egy chia pudingot, amin van valamiféle granóla, és ilyen kis erdei gyümi, úgyhogy most ezt megkóstolom. Nem tudok amúgy chia pudingot csinálni, otthon már csomószor próbáltam, és nem működik. Szerintem ez valami fahéjas, vagy ilyen téli ízű granola. Nagyon fincsi. Hagyom neked is. Van a Kisfaludy utcában ugyanitt egy ilyen túrógombócos hely, nagyon cuki a kirakata, és az van, hogy akárhányszor jöttem eddig erre, szerintem 5-ből 4-szer zárva volt. Most éppen technikai okok miatt, úgyhogy ide most nem megyünk be, de egyszer már ettem itt, és nagyon finom volt. Úgyhogy, ja. Ez pedig itt, amit láttok, a tömeg, az a Baros utca, ez a sétáló utcája Győrnek. Ahogy mondtam, itt is van egy kirakodós, de ezek inkább ételek meg italok. Rengeteg sokan vannak, úgyhogy nem annyira szeretnék az arcukba vlogolni, de majd azért néhány vágóképet felveszek nektek itt is. To be alone, you'll be here with your friends
and your family, all the loved ones that used to be mine. I'll be out of your way and out of your life, and I am going out of my mind. 'Tis the season to be lonely. Ez itt a játékbolt, aminek a kirakatát a mai napig meg kell néznünk, amikor erre járunk. Baros utcán van a McDonald's mellett. And this Christmas is as sad as can be. I'd go out of my way to get out of this place, to forget you're not here with me. But wherever I go, Az a helyzet, hogy nem sok olyan üzlet van már, vagy étterem, ami annak idején volt, és itt a belvárosban, vagyis a Dabaros utcán is egyre több olyan ilyen, tudjátok, ilyen fast fashion és hasonló boltok vannak. De ami a legjobban hiányzik, talán a Skála áruházban, vagyis az Aragónában volt egy étterem, ahol nagyon sokat ettünk, és inkább ilyen menza jellegű volt, és nagyon-nagyon imádtam. Most ennek az utcájában sétálunk, itt egy kicsit kevesebben vannak, mert itt most nincs vásár, de azért gondoltam, ezt is egy picit megmutatom nektek. 'Tis a season for feeling blue. Nagyon sok ilyen kis utca van, mint például ez a Sarlóköz, amik nagyon cukik, és itt azért van még néhány kis üzlet, úgyhogy érdemes bekukkantani, ha erre jártok. I woke up this morning, I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend just you and me. It's been such a long time, but tomorrow's Christmas Day and I am on my way. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. Ooh. I can't wait to hold you. We'll be sitting by the fire and watch our favorite movies on TV. We can do what we wanna do. Walk under the moonlight and kiss under the stars. It's gonna be like we never were apart. Yes, I'm on my way. This time I'm here to stay. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. Yes, I'm coming home to you.
Még egy kávézó, amit most nem mutatok meg nektek, de itt is voltam már, és nagyon finom volt a kávé. Felsétáltam a káptalan dombra, egyrészt nagyon régen voltam itt, másrészt itt van egy kis csend. Elképesztő tömeg van a városban, amit nyilván megértek, de nekem most egy picit túl sok volt, úgyhogy még egy csomó helyre el tudtalak volna vinni benneteket, de úgy érzem, hogy szeretnék hazamenni. Egyrészt az az igazság, hogy nagyon fáradt is vagyok, mert extrém korán keltünk ma, másrészt szeretnék otthon lenni Emmával és a családommal. Nagyon szeretem Győrt, és nagyon jó lenne, hogyha még több olyan helyet ismernék, ami aktuális, új és klassz, de sajnos nem járok itt annyit, hogy ezeket mind fel tudjam fedezni, viszont mindig tervben van, hogy többet jövök. Úgyhogy ha ti esetleg győriek vagytok, és vannak kedvenc helyeitek, akár kávézó, akár bármi más, amit így javasoltok, akkor azt írjátok meg a hozzászólások között, és szerintem karácsonyi programként hazai városok közül, bár nyilván nem voltam nagyon sok helyen, de úgy gondolom, hogy a Győri az mindenképp egy olyan, ami egy nagyon-nagyon jó úti cél lehet. Nem csak ilyenkor, de ilyenkor főleg. Úgyhogy remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Egy kicsit más volt talán, de én élveztem megcsinálni, és örülök, hogy van egy ilyen is, és hamarosan találkozunk egy új videóban. Sziasztok!